Tom vagyok, és elkezdem a 4. részt, azaz a Minecraft. És hát föl van nyújtva a házam, csak itt a redőr kapom, csak még nem megyek át. Mert még az sokat kell tartani. Ja, akkor menjünk át akkor. Checkmate. Hát kedvem volt, mert olvastam. Hát nem tudom, de azért lefogyott a Minecraft. Fogyósodik a Minecraft. Horror. Jó lába tenger. De örülök neked. Hát még meg fogom csinálni, csak le fogom állítani a felvételt. Vissza is tértem. Hát csak le kellett állítanom egy kicsit a felvételt, mert hát máshova, hát nem oda, olyan messze voltam, hogy nem láttam. Hát, de, hát csak, hát laggolt a Minecraftom. Tudom, nem látok annyira most semmit, mivel éjszaka már. Első nem akarok valamit dörgést. Hát itt is a vége. Sziasztok!